Sziasztok! Geri vagyok! Csak elérkeztünk a várva várt kérdez-felelek videóhoz, ami bevallom őszintén nagyon izgalmas számomra, ugyanis ez életem első kérdez-felelek videója. Ahogy láttam, rengeteg komment érkezett, úgyhogy igen, látom, vevőek vagytok az ilyenekre. Na de viszont csak párat tudtam ebből kiválasztani, mert nem akarok túlságosan hosszú kérdez-felelek videót, mert akkor azt senki nem nézné végig. Akiknek nem került be, azok se keseredjenek el, mert a későbbi részekben, ha lesz még ilyen valaha, akkor bekerülhetnek. Úgyhogy kezdjük is az első kérdéssel. Ha lesz gyereked, őt is megtanítod játszani? Ez egy nagyon érdekes igazából. Nos, a jelenlegi élethelyzetem szerint nem igazán vannak utalójelek arra, hogy lenne valaha gyereke. De egyébként a későbbiekben, hogyha lenne, akkor egyértelmű, hogy az első játék, amit kapna, az egy Yu-Gi-Oh-s játék lenne, és beleerőszakolnám azt, hogy de már pedig igenis te nagyon király párbajozó leszel, és mindenben támogatnám, hogyha belekezdene egy ilyen hobbiba. Melyik a kedvenc dual disk fajtád? Jelenleg ez. Ez a kedvencem, szerintem ez a legkirályabb. Ennek örültem szerintem a legjobban. Úgyhogy ez. Wow! Megközelítőleg hány kártyád van? És még itt is, a rohadt életben, hogy ezeket mindig elfelejtem bemappázni. Sok sikert a számoláshoz, Geri. Melyik a kedvenc kaját ábrázoló kártyád? My Turkey? Hogyan alakult ki a stílusod? Gondolok itt például a hajra. Igazából sok külső tényező megszabta azt, hogy mi miatt alakult ki ez a helyzet. Más személyek befolyásoltak benne igazából. Egy hozzám elég közel álló személy, aki miatt érdemesnek találtam megnöveszteni még annak idején. Aztán így folyamatosan vissza-vissza válogattam, de mindig sajnáltam elbúcsúzni teljesen a hosszú hajtól, úgyhogy megmaradtam ilyen középhosszúnál talán. De most megint növesztem, úgyhogy igazából ja, volt egy befolyásoló tényező, aztán utána már csak egyszerűen így rám ragadt. Hogy állsz a zenével? Hát igen, ugye le is írtad, hogy tudod, hogy zongorázom, igen, szintetizátorozom egyébként, bár most sajnos nem működik. Egyébként szerintem zenélős tartalmat nem töltök fel erre a csatornára, de hát jóba vagyok a zenével, maradjunk annyiban. Ha nem Yu-Gi-Oh-znál, akkor mi lenne a hobbit? Igazából nekem a Yu-Gi-Oh-n kívül is rengeteg hobbim van, azért jó pár a Yu-Gi-Oh-hoz köthető, gondolok itt például a csatornára vagy a real life készítésre. Rajzolok, zenélek, forgatókönyvet írok, könyvet írok, történeteket írok, anime történeteket találok ki, túrázgatok, fényképészkedek, ja, és néha-néha fuvaroskodom. Azt hiszem, hogy ennyi, vagy legalábbis most csak ennyi jut eszembe. A lényeg, hogy nagyon sokoldalú személyiség vagyok. Szoktál más sorozatot nézni a Yu-Gi-Oh-n kívül? Ha igen, mit ajánlanál? Hát itt most animére gondolsz? Mert úgymond egy kifejezett sorozatokat, mint például a Trónok harca, vagy a Walking Dead, meg ilyeneket én nem nagyon nézek. Trónok harcát néztem, de nem végig. Ha animékre gondolsz, nagyon sok más animét is láttam. Jelenleg csak a Boku no Hero Akadémiát és a, ugye szokás szerint Yu-Gi-Oh-t nézem. A Yu-Gi-Oh-t az többször alkalommal is újra nézem, most épp az 5DS-t, ugye, mert miért ne, az a kedvencem. Amit mindenkinek tudok ajánlani, mert egy fergeteges anime, lassan indul be, 12 részes, de nagyon-nagyon érdemes végignézni, az a Charlotte nevű anime. Van belőle egy AMV-m is, de úristen, tehát az az anime olyan szinten megfogott, hogy majdnem egy konkrét tetoválást terveztem magamnak, így abból az animéből, tehát az szinte teljes mértékben az én stílusom az anime, úgyhogy ja, azt mindenkinek tudom ajánlani, szerintem nagyon menő. Melyik az az Arcane típus, ha van, amelyiket sohasem játszanád, de mindenképp beletennéd a sorozatba? Ilyen volt például az a Zodiákos Zárkos deck, amit én biztos, hogy soha nem játszanék. Ilyen például a Destiny Hero, hát én nem játszanám, amúgy nem vagyok ellenük, csak én úgy személy szerint nem játszanék velük. DDD. Most igazából csak olyan példákat tudok felhozni, amiket már felhasználtam benne, de én nem játszottam volna. Most így a közeljövőben nem nagyon tudok ehhez viszonyítást rakni, de esetleg ott van ez a Sky Striker, ugye, amit én kifejezetten gyűlölök, de real life-ban például lehet, hogy szépek lennének, ki tudja. Lesz szereplőválogatás valamikor a jövőben?
Igazából ugye a csatorna egy nagyon érdekes változáson ment keresztül az utóbbi időben. Mikor én elkezdtem a sorozatot és az első 3 évadot csináltuk, vagy az első 2-t, én nagyon-nagyon problémával voltam, hogy nincs elég színészem. És nem győztem hangoztatni, hogy na gyertek, tényleg létszik, valakire szükségem van, mert egyszerűen nem vagyok képes csinálni így, hogy csak Coreyval ugye egy egész évadot, meg egy egész sorozatot. Úgyhogy igazából azt tudom mondani, hogy most már azért nagyon sokan vagyunk a csatornán, és ennyi ember közül azért már nem tudok úgy választani. Tehát úgy új szereplőket csak úgy veszek most már be, hogyha én magam választom meg és személyesen felkeresem az illetőt. Meg azért most már eléggé megválogatom azt, hogy kit teszünk be a sorozatba. Voltak már azért elkövetett hibák sajnos, amikor úgymond lehet, hogy őt nem kellett volna. Volt olyan, amikor nagyon eltaláltam, hogy na ő nagyon egy jó ötlet volt, de most már egyébként lesznek új karakterek, de így válogatás konkrétan nem hiszem, hogy lesz, inkább hogyha majd jön valamilyen ötlet, vagy jön valamilyen karakter, akinek még nem találtam színészt, akkor majd köztetek fogok esetleg abba a szerepbe keresni egy színészt. Volt olyan pillanat, amit más real life sorozatból vagy animéből vettél ötletet? Hát ugye én az egész Hungry 7 sorozatot az Impossible Studio sorozata után indítottam el, tehát úgymond az első ilyen effektusokat azt úgy tőlük néztem el, mármint úgy, hogy egyáltalán meg tudjanak jelenni a szörnyek. Tehát az ilyen párbaj jeleneteket, meg párbaj akció effekteket, azokat nem vettem el nyilván, de az, hogy hogyan jelenjenek meg a szörnyek, az szerintem ugyanaz a módszer, mint nekik is az első évaduk volt, de hát kb. Szerintem mindenki ezt használja, aki ebbe belekezd. Animéből igen, a második évadom az például eléggé hajaz az Arc 5-ra, mert akkor nagyon nagy fanja voltam, akkor néztem. Sajnos igen, vannak néha túlzottan is hasonló jelenetek, gondolok itt például a 11. epizódra. Felsőbbrendű idézés! Jelenj meg! Ott állsz, Rebellion fagom! De egyébként, ja, most majd ugye jön az új munkásságom, amit majd látni fogtok. Nagyon epik lesz a trailerje, meg nagyon epik lesz az egész sorozat. Itt már azért elkülönítem más real life sorozatoktól, meg más animéktől lesz az egészet, és megmaradunk igazi Hungry 7 egyediségnek. Szoktál-e más kártyajátékkal játszani a Yu-Gi-Oh-n kívül? Igazából régen, csak poénból, gyűjteni kezdtem a Pokémon kártyákat, mert rohadtul tetszettek ezek a fullártos kártyák, meg mondom, beszedem azokat, amiket annyira szerettem még úgy gyerekként is, de hogy játszani, azt soha a büdös életben nem fogom megtanulni szerintem, mert az akkora egy bonyolult kártyajáték, tehát respect Pokémon, annak ellenére, hogy mindenki gyerekesnek tartja, én így 22 éves fejjel nem tudnám megtanulni. Nagyon kemény. Egyébként pókerezem szívesen, baráti társaságokban, úgyhogy esetleg az még, de egyébként más TCG, meg ilyesmi kártyajátékokkal abszolút nem foglalkozom. Nekem a Yu-Gi-Oh! Mindenem. Valamikor csinálunk majd közös videót? Igen, én feltétlenül elismerem a te munkásságodat, mert nagyon egyedi, és szerintem nagyon jó az, amit csinálsz, szóval igen, szerintem lesz rá esély a későbbiekben, de talán erről már veled beszéltem is személyesen. Melyik a jobb? Shooting Quasar Dragon vagy Marshmallow? Miért Marshmallow? Hát én egyértelműen azt kell, hogy mondjam, hogy Shooting Quasar Dragon, de a Marshmallow, mivel nem pusztul el, és még bele is sebez az ellenfélbe, ezért nagyon jó riválisa. Úgyhogy a Marshmallownal rossz emlékeim vannak egyébként, és nem a Yu-Gi-Oh-hoz köthető. Ez ilyen érzelmi hülyeség. Na most jön talán az egyik legnehezebb kérdés számomra. Neked mennyire szabta meg a szerelmi világodat a Yu-Gi-Oh? Okozott valaha kellemetlenséget ilyen téren? Igen, ugye akik úgy közelebbről ismernek, tudják, hogy még a csatorna már elindult, és utána nekem lett egy nagyon komoly kapcsolatom. Egészen pontosan 3 évig tartott. Most még csak 4 hónapja van, hogy vége lett. Bevallom őszintén még érzem, tehát még fáj. Még fáj a hiánya, most nem fogok itt lelkizni. Vele kapcsolatban most itt beteszek egy olyan képet, ahol őt nem láthatjátok, de láthatjátok, hogy volt ilyen dolog, de abszolút nem egyezett bele, hogy ebbe a videóba szerepeljen, szóval csak jól kicenzúrázva. Ő is szerette a Yu-Gi-Oh-t, rávettem a Yu-Gi-Oh-ra, játszotta velem,
nagyon sok mindenben benne volt, amiben én is. Azt tudnotok kell, srácok, hogy nem a hobbit fogja megszabni azt, hogy kivel jössz össze és hogy mennyire leszel boldog. Ennél sokkal komolyabb dolgok vágnak egy komoly kapcsolatba. Tehát ugye mi már együtt éltünk, összeköltöztünk Budapesten, együtt dolgoztunk, tehát azért már eléggé belevágtuk magunkat úgymond a felnőttes életbe. Tehát az ilyen dolgoknak azért nem egy kártyajáték fog véget vetni, és sajnos nem is ez vetett neki véget. Lesz-e több pakli bemutató videó, vagy kártya ajánló? Én tervezek egyébként, mert nagyon nagy sikere volt a Thunder Dragonos videónak. A kártya ajánlóra meg gondolom azt érted, amikor így bemutatok néhány kártyát, mint például a 10 kártya, amin kártyák vannak, meg ilyesmik. Azokat is szeretném visszahozni majd, mert ezek nagyon közkedvelt videók, szóval lehetséges. Keresni fogsz-e majd forgatókönyv írót? Na igen, ez az a dolog, amire konkrét nemet kell mondanom. Tehát azt tudnotok kell, hogy én forgatókönyv ötleteket baromi nehezen fogadok el. Tehát a forgatókönyv a real life-jaimban az a dolog, amiben úgymond nem nagyon engedek beleszólást. Tehát azt én úgy kitalálom, ahogy van, és nagyon komplikált, ahogy én megírok egy forgatókönyvet, rengeteg külső hatás kell, hogy jöjjön, hogy én azt olyan faintusan leírjam, és nem nagyon szeretem, amikor beleszólnak. Tehát én csak úgy tudnék más forgatókönyv szerint dolgozni, hogyha például vendégszerepet vállalok, de úgy, hogy a saját sorozatomban, amit saját magam írok, valaki más is beleírjon, az tényleg akkor vagy olyan ötletnek kell lennie, amivel tudom érvényesíteni a sajátomat, tehát ergo egy olyan személy írja, aki hasonlít hozzám, vagy pedig abszolút nem tudom elfogadni, és nem tudok érvényesülni vele, tehát így, hogy konkrét forgatókönyv írót biztos, hogy nem fogok keresni, igazából nem is szorulok rá szerintem, szóval igen, ez a válaszom a kérdésre. Szerinted is kezdik tönkretenni a Yu-Gi-Oh-t? A Yu-Gi-Oh-t nem lehet tönkretenni, csak a Konami eléggé megnehezíti, hogy szerethető legyen, de én ettől függetlenül ugyanúgy szeretem. Most az, hogy a Konami hülye lépéseket tesz, az nem fogja megszabni azt, hogy én ezt abba hagyjam. A lényeg, hogy gyártsa nekünk továbbra is a kártyákat, nekem ennyi a fontos. Akkor teszik tönkre igazán a Yu-Gi-Oh-t, ha bejelentik, hogy többé nem gyártanak új kártyákat. Akkor tényleg megölik. De amíg ez nem következik be, addig fel a fejjel, és mindenki gyűjtse azt, amit szeret. Na, úgy látom, hogy a kiválogatott kérdések végére érkeztünk. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm tényleg ezeket a kérdéseket, nagyon érdekes volt. Hogyha tetszett, meg hogyha meg voltatok elégedve a válaszokkal, akkor mindenképp írjatok egy kommentet, és akkor is jelezzétek felém, hogyha szeretnétek még ilyen tartalmat, feltéve, hogy akkor ugye más is lehetőséget kap, hogy megválaszoljam a kérdését. Egyébként amikre úgy most nem válaszoltam, az lehet, hogy azért volt, mert azokra a kérdésekre már választ találhattatok a csatornán, és nem annyira érdekesek, vagy pedig már egyszerűen nem fért bele az időkeretbe, mert azért volt még ezeken kívül olyan kérdés, amit szívesen megválaszoltam volna, de már így is szerintem hosszú lesz ez a videó. Szóval remélem, hogy mindenki nagyon élvezte, köszönöm szépen nektek tényleg, hogy itt vagytok velem. Sziasztok!